Köszöntünk mindenkit a Vintage Galéria 2021-es kiállításán, amelyen Kemény György műveit láthatják, amely egy 1968-as kiállításnak az anyaga. Úgyhogy ez elég speciális, hogy 53 évvel később láthatjuk majdnem a teljes anyagot egyben. Én is mindenkit nagy szeretettel üdvözlök. Azt szerettem volna tőled megkérdezni, hogy ez a 68-as kiállítás egyáltalán hogy jött a lehetőség? Ugye ez a Fészek Művészklubban volt, ahol a könyvtárat Molnár Éva vezette, és ő rendezte utána évtizedekig a kiállításokat is. Ő kért föl téged erre a tárlatra? Igen. A Molnár Évával egy ilyen baráti kapcsolat alakult ki, és ő találta ki, hogy rendez kiállításokat többünknek. Tehát ő hívott meg, hogy csináljak. Én plakátgrafikusként működtem ezerrel, de annyira bennem volt mindig a képzőművész és ez a vágy, hogy a Molnár Éva, amikor fölkért, akkor hát egy jó fél évig, nem fogadtam el munkát, azt mondtam, nem szeretnék dolgozni, mert dolgozom. Ez az volt, hogy festek. 1968-ban még a kiállítás bezárása előtt készített veled Beke László egy elég hosszú interjút, és ebből kiderült az, hogy az anyag nagy része kifejezetten azért készült el, mert volt ez a kiállítási lehetőséged. Igen, ez így van. Azért van egy-kettő, ami korábbra van datálva, szerintem azokat még magam. Csináltam ilyen montázsokat kicsiben, nagyba, és szerintem, de nem merek mérget venni, de szerintem az első képen egy ugyanilyen nagyméretű montázs volt, amit a Nemzeti Galéria hál' nemrég meg is vásárolt, az Oppenheimer itt látható, tehát ez a kép, ez ugyanekkora, mint ott az a nagy, és a montást felvittem ilyen nagy, meg a ragasztott tárgyak, amit izgattak. Tehát ezt szerintem még nem konkrétan a kiállításra csináltam, hanem csak úgy. És a többit már amikor szólt az Éva, mondom, na úgyis elkezdtem dolgozni, és akkor csinálok még. Említetted a fészekben a könyvtárat és a folyóiratokat, mint a nemzetközi fejleményeknek, a művészeti fejleményeknek egy fontos forrását. Most ez a kiállítás 68-ban volt, és itt nagyon innovatívan és nagyon sajátos, ironikus szemszögből használod a pop-artnak a stílusjegyeit. Viszont te nem csak a folyóiratokból ismerkedtél meg az akkori angol száz pop-arttal, mert hogy 63-ban jártál Párizsban. Igen. Ez minden szempontból egy nagy élmény volt, fantasztikus kiállítás volt, az a pop-arttól független. És a Louvre az rendben van, az is csodálatos, de hát amit én ott kortárs, meg akkor baromian divatos volt még a francia művészet, szóval akkor még a világ vagy Európa legnagyobb sztárjai, a festészet sztárjai, azok mint Párizsban voltak, és oda mentem, és lehetett látni. Hát szóval, meg fiatalok biennáléja volt, ott is láttam popműveket, meg hát egyre több popművet láttam, és az Ileana Sonaben párizsi galérista volt az, aki az amerikaiakat futtatta, meg a pop-artot, oda is bementem, és így félig nyitva volt az ajtó, és kíváncsi volt, hogy mi van benne. És ott volt Andy Warhol, Indiana, 5 darab popárt, és kész, és az ajtó nyíláson beleszerettem a popba. De hát aztán máshol is láttam, úgyhogy ez egy nagyon fontos hónap volt az életemben. És akkor jöttem úgy haza, hogy na, engem nem érdekel az itteni szürkesség, én is ezt akarom csinálni. Hát látszik, hogy nagyon kilógtam a sorból. 67-esek az első művek, amit erre, ami itt volt a 68-as kiállítás, a nagy része 68-as. Hogy 63-tól mondjuk 67-ig, ez a fajta ilyen popártos vonal megjelent a műveidben? Plakátjaimban kezdtek egyre inkább megjelenni. A Molnár Éva azt mondta, hogy muszáj plakátokat kirakni, mert ez úgy van eladva, a Fészek Klub a szakszervezet, a művész szakszervezet könyvtár, beágyazott, szocialista, kommunista, stb. Másképp nem lehetett volna működni, nem működhetett volna egy ilyen klub. És azt mondta, hogy plakát kiállítás. És ezeket is kirakjuk, azért mondta. Tehát az ablak mellett egy ilyen ellenfalon kim volt 6 plakát, és azok poposak voltak már. Igen, tehát azokat korábban csináltam. Azért kérdezem, mert nagyon, tehát a kiállítási lehetőség miatt, ahogy mondtad, hogy elkezdtél ezen az anyagon dolgozni, nagyon robbanásszerű az
az anyagnak, hogy is mondjam, a frissessége és a mennyisége és az ilyen összefüggő jellege, hogy így hirtelen megjelenik a kiállítási lehetőség kapcsán az életművedben. No most van egy-két dolog, ami nagyon sajátosan jellemzi ezeket a műveket. Egyrészt persze van ez a színviláguk, és itt szeretném, hogyha mondanál nekem arról valamit, hogy mi ez a Valkid festék, amit használtál, és miért azt használtad? Na most alapjaiban én nem vagyok festőművész. A évfolyamtársaim, barátaim, elsősorban Lakner Lászlóra gondolok, de többen festők voltak, és az ő gondolkodásuk olajfestéktől kezdve egész más volt, meg festő. Én meg, mint plakátos, meg ilyen egyből hard-age-es, mert a plakátnál az a jó, tehát ezek a melók is mind hard-age-ek, tehát éles színek, éles tubus színek, tehát nem álltam messze a plakátos közelmúltamtól, amikor ezeket csináltam, és adta magát, hogy egy ilyen jól kenhető festék legyen. Tehát nem szaladtam ki, mint a Laknerik Bécsben, meg nem tudom, hogy hozattak Rembrandt olajfestéknél. Egyébként a főiskolán kellett egy rövid ideig olajjal festeni, türelmetlen vagyok, nem szárad meg azonnal, mi van, temperával festettem inkább. Azon kívül van egy ilyen illata, amit nem annyira, a festők nagyon szerették, de én egy és még egy, fél órát kellett kezdett mosni utána, hogy na nem. Tempera, és aztán a Valkid, amit egyébként azért választottam, ugyanaz a szép mat színe van, mint a temperának. Azért kérdezem, hogy lehet, hogy azért is használtál Valkidot, mert nagyobb volt ez a színskála, ami neked pont kellett, ezek a színek? Figyelj, nekem nem kellett nagyon nagy színskála, én szeretek tubus színekkel, alapszínekkel, de nagyon ritkán használok azóta is. Most komputeren dolgozom, már ebben az évezred eleje óta, tehát 21 éve, és most is a Paint által adott 16 színnel dolgozom, nekem az tök elég, hogy a világ beleférjen. Na most érdekes, visszatérve arra, hogy milyen sokat csináltam, nem fogtam fel. Én annyira nem érzem az időt, meg a mennyiséget, meg nincs tervem, hogy 10 csinálok, meg mennyi ideig, meg hogy utóbb a kiállításon derült ki, meg mostanában, hogy milyen sokat csináltam. És közben tényleg nem plakátoztam, mert mondom, lemondtam a megrendeléses munkákat, de mint a gőzgép, én ilyenkor nem tervezek, nem gondolkodom, csinálom. Annyira, hogy volt még egy ugyanekkora képtervem, és ez nagyon, ahogy szoktam mondani, bennem rekedt, vagy ki nem rekedt, volt még egy, és annyira végül is elúsztam, hogy most már nem tudom, melyik volt az utolsó kép, lehet, hogy az ott fotón látható gyerekkori önarckép, de a megnyitón már ott volt a közösség, amikor az utolsó ecsetvonásokat még húztam, és akkor jött az akkori párom, az Újvári Vali, meg a filmen majd, ha nézik, látható Bojtár Otto, és kiszedték a kezem, és mondom, gyerekek, 3 napja nem aludtam, biztos, hogy el kell jönni a meghívó. Nem emlékszem a megnyitóra, olyan álmos voltam, hogy szerint, és egy képbe belekezdeni se tudtam. Még most is tudom, hogy mi volt az, egy remek parimács fotó, nem tudom, szóval nyugati újságfotó, nagyon idős hölgyek, ilyen Amerikában való ünnep, és át 4-5 hölgy, mint a szovjet tábornokok, arany, itt lógott, ott lógott, amott lógott, mindenhol arany, ezüst, tűz, és közben állati csúnyák voltak, és ellenszenvesek, 8-10 ilyen nő, az nem született meg az a kép. Nagyon sokszor használsz fotókat montáshoz, vagy pedig fotókból indulsz ki. Itt ugye van tényleg ez a gyerekkori fotó rólad, ami ugyanez a beállítás, de ez a Gyerekkori Önarckép című mű, itt viszont a Varsói Gettó felszámolásakor készült fotót. Semmiféle dogmám nincs, itt is millió fotó van, millió közben ráragasztott tárgyak, közben ahhoz 2 fotó kéne, de elmondom, itt van egy ajtó, kinyitod, ott van egy atombomba, és be lehet csukni az atombombát. Tehát itt zsanérral van meg. Szeretek játszani a munkámban, és szerintem egy öröm dolgozni, és játszani is öröm, úgyhogy... Amúgy a másik önarckép, ami már a korabeli 68-as, gondolom. Igen. Ez amúgy konkrét fotó a kiinduló pontja? Nem, ez nézés. Ez tükörben nézés. Azért nehéz, mert
minden kérdésre, de szinte azt kellene mondanom, hogy is. Fotót is használtam, képet is ragasztottam, fejből is rajzoltam, vásároltam is, kölcsön is kértem, mármint ezeket a tárgyakat csináltattam, hát ezt össze kellett forrasztani. Már erre átugrottunk, a konzervatív szék, ami már a 69-es kiállításra készült, igen. Akkor bezárt a 68-as, és Molnári bezárták. Volt egy olyan csoport, hogy 9-ek, akik ilyen kádárista, szocialista, és jártak a fészekbe. És szabályosan feljelentették engem, a Molnár évet. Ennek ellenére azt mondta az Éva, hogy csináljunk egy év múlva is kiállítást, de akkor ne legyen ilyen színes. Mondom, nagyon jó, induljunk ki abból, hogy a konzervdobozok, és találtam egy kiállítást konzervdobozok. Elkészült egy olyan, hogy egy Giacomo, imádtam a Giacomet, itt van egy olyan, hogy csak egy láb és egy lábfej, megcsináltam a konzervdobozokból azt is. Volt még egy motorbicikli tervem is, sajnos nincs meg, de elő fogom szedni. Na és ez egy év múlva megcsináltam, és akkor már előre közölték, hogy itt a Kemény Gyuri, aki tavaly semmit nem állíthat ki. Tehát ez a két plasztika készült el, ennek legalább, én imádom a szóviccet, Gréceren meg Karintin nőttem föl, ennek az a címe, hogy konzervatív szék. Hát a konzervatív művészetet akarnak, ugye, mindenki, tessék, itt egy konzervatív mű, egy konzervatív szék. Áttérhetünk egy kicsit így a színek és a tárgyhasználat után a témákra. Mert hogy egyrészt ez egy nagyon vidám kiállítás lehetett látszólag így színeiben, formáiban, az újdonság erejével, a játékossággal, az iróniával, viszont van egy jó pár mű, ami tulajdonképpen az ilyen színes és vizuálisan vonzó megjelenítés ellenére nagyon is komoly témákat boncolgat. Egyrészt gondolok itt, ami itt most csak reprodukción van, a gyerekkori arckép, amely a holokauszttal foglalkozik, de itt van a Laokon csoport is, ami bármennyire is egy játékos parafrázis a Laokonnak, de mégiscsak a Laokon főpap és a két fiának a halálát Egyébként mutatja. Sok évvel később láttam, voltam Rómában és láttam sok-sok évvel később. Ránéztem, azt mondja, egész jó, ez is mondtam. Ez eléggé szépen utal a Spurrinek a képeire. Te láttál tőle valamit 63-ban Párizsban? Biztos, hogy láttam. Biztos, hogy láttam, mert én is tudom, hogy attól gerjedhettem be, vagy hogy ez volt a plusz inspiráció. Azon kívül, hogy ennél tényleg fontos a cím, hogy keresztapa. Ha most valami, amit kérdeztél, hogy mondani való, akkor ez az. És ha észrevesszük, most átmentem önművészettörténészbe, te inspiráltál, hogy tényleg minden baromi színes, de ez a legkevésbé. Ez egy reflexió, a Csók István baromi derűs, helyes bácsi ül kinn a szabadban, kalács, kakaó, hát ismerik, az egy nagyon szép, jó, vidám kép, ő volt a vidám, és mondom, na most, 68-ban ilyen a keresztpapa reggel. Én mindig reflektálok, ez is ez a plakátos beidegződés, más, mint egy festő, aki, nem minden festő, nem egyformák a festők, de hogy egy festő, aki eltervezi, hogy akkor most elkezdek illacsendéleteket fél év múlva. Nem, én ad hoc megtanultam, mint grafikus, hogy jön a telefon, hogy csinálj nekünk egy csodát, konkrétan így volt a LGT egyik lemeztasakjával, hogy konkrétan csinálj lemeztasakot, van rá pénz, csinálj, jaj de jó, mikor? Reggel 8-kor várja a nyomda, és akkor megcsináltam. Itt ugye 68-ban lövik le a Robert Kennedyt, igen? De itt neked volt egy másfajta nézőpontot, a Robert Kennedy szerepére, vagy a Kennedy család, vagy itt kifejezetten az aktualitás érdekel? Fölizgatott a tény, fölháborított, találtam róla a fotót, megcsinálom, ennyi. A Twiggyről még nem meséltél semmit. Hát most egy csomó dologban érintkezik mindazzal, amit meséltem. Én nagyon bírtam a Twiggyt, ő is kilógott nagyon a sorból, a Manöken iskolából, mert ilyen sápadt nő, ilyen 20 kilós nő a világon nincs azóta se. Szerintem egy olyan karakteres,
furcsa nő volt, érdekelt, egyszerűen érdekelt, és ez is olyan megláttam ezt a szuper fotót róla. Azt most És honnan szerezték meg 8 példát? anélkül, hogy megkérdeznéd, én azt gondolom, hogy az eredeti kivágás az újságból, most nem tudom, hogy parimacs vagy mi lehetett ez, tehát ez sincs manipulálva, ez az eredeti fotó, vettem 8 példát. Mulattam, tudod? Meg közben azért Londonban is voltam, hoppá, itt meg az angol mániám, vagy nem tudom, angol százság dicsérete is megjelenik. Még 68 előtt voltál Londonban? Azt hiszem egyszer, igen, 65-ben lehet. Várjál csak, 63-ban Párizs, igen, 65-ben voltam Londonban, igen. 60-as évek végén én sem tudtam, de teljesen párhuzamosan működtem ezekkel az amerikai popárt. Sőt, még évjáratra is körülbelül ugyanazok voltak, és ami szintén érdekes, mindegyik plakátgrafikus volt. Az Andy Warhol is úgy kezdte. Erről igazán mondhatnál valamit, ez a 67-es Sessa. Figyelj, vásár, megláttam a síró nevet, ezzel valamit kell csinálni, és miután, mint mondtam, néhány éve voltam Párizsban, tudtam, hogy ez van, ugye Sessa, ez van. Hol sírunk, hol nevetünk, ez egy ilyen miniatűröm, vagy nem tudom, minek nevezzem. És mondd, ez a zöld, ez mi rajta? Ha az nincs rajta, akkor, most mondom, soha eddig ilyet nem mondtam, akkor nem pop, és nem látszik, hogy én csináltam. Sessa. Köszönöm. Köszönöm szépen, Gyuri.